A zsidó vallásnak a misztikus ága az úgynevezett kabbala. Van, akik egy B-vel írják kabala. Él Londonban egy nagyszerű ember, egy csodálatos kabbalista rabbi, Zev ben Simon Halevi. Ő írt egy nagyon érdekes, nagyon jó könyvet, mindenkinek ajánlom elolvasni, a Kabbala útja a címe. És ebben leírja, hogy a kabbalista mester egy bizonyos időszak után, esetleg egy év vagy néhány év után, ha úgy érzi, hogy a tanítványa kezd túlságosan kötődni hozzá, túlságosan fölnézni rá, túlságosan rágyógyul a mesterére, akkor elküldi magától, és arra hivatkozik az ószövetségi intésre, hogy ne legyenek idegen isteneid én előttem. A kabbalista mesterbölcs, és nem akar idegen istenné válni a másik számára. Ugye néhány hete vagy napja beszéltem anyukákkal, meg levelezésben is állok anyukákkal, és akkor mondja, hogy imádom a gyerekemet mindennél jobban, és ez egy világ legtermészetesebb dolga számára, és ezt teljesen legitimnek tartja az egész világ, igen, hogy mindennél jobban, és akkor belekérdeztem, hogy na de hát ide figyelj, édes szívem, ha most belegondolsz ennek az értelmében, akkor is állod, hogy mindennél jobban. Hát nem az Istennek kell a legfontosabbnak lenni mindenek előtt. Nem Isten országát kell mindenek előtt keresnünk. És azt mondja, ne is haragudj, tiszta lelkiismerettel én nem tudom azt mondani, hogy az Isten áll az első helyen nálam, mert nekem a gyerekem áll az első helyen. És ebben értékelni kell, hogy ő őszinte, és ezt fölvállalja, és azt mondja, hogy tiszta lelkiismerettel nem tudja kimondani, hogy az Isten áll az első helyen. De belegondolunk, vagy belegondol az ember, hogy milyenek vagyunk. Vagy gyűlöljük, vagy bálványozzuk egymást. Sőt, előfordul az, hogy ugyanazt a szemét először bálványozzuk, utána gyűlöljük, vagy először gyűlöljük, utána bálványozunk, rágyógyulunk egymásra kegyetlenül, és idegen Istenné tesszük a szerelmünket, a gyerekünket, a szüleinket, a testvért, a barátot, a táncdalénekest, a színészt, a lelkészt, a közszereplőt, a politikust, a papot, a pápát, és sorolhatnám még órákon keresztül. Gyerekek, az Ószövetség az ugye nagyon keményen fogalmaz, és azt mondja, hogy a bálványimádás utálatos Isten előtt. Én úgy gondolom, hogy hát nem hiszem, hogy az Isten ezen annyira utálkozna. Egy biztos, számunkra hátrányos, mert tévútra vezet. Ugye én is a bálványimádásnak lelkes gyakorlója voltam, én a szerelmeimet helyeztem a legelső helyre, és már akkor is, amikor már Isten hívő voltam, tehát nekem nagyon nagy a vétkem, én akkor is, amikor már nagyon benne voltam, már nem tudom, hogy 10 vagy 10-valahány éve is az Istennel újra fölélénkítettem a kapcsolatot, és akkor a szerelmemet még az Isten fölé helyeztem. Szörnyű, hogy mit csináltam én is. Tehát elfeledkezünk Istenről, ha más teszünk arra a helyre, és elfeledkezünk Isten országáról, és késve érünk oda. Ez a mi bajunk, ez a mi hátrányunk. Nekünk az érdekünk, hogy minél hamarabb oda jussunk. És gyerekek, ha mindenkinek lenne lehetősége rá, hogy csak egy napra megtapasztalná azt a tudatállapotot, amit ez jelent. Gyerekek, mindenki, mint az őrült hajtana az Isten felé, és nem fordulna ez elő, hogy más teszünk az Isten helyére.
hogy idegen isteneket rakunk, vagy mi válunk idegen istenekké, mert aki elviseli és eltűri, annak is van felelőssége, hogyha te viseled el, hogy téged imádnak, pedig ez micsoda nagy csábítás, mennyire szeret fürdeni az ember, hogy jaj, én legyek fontos neki, én legyek a legelső számára. Hányan küzdünk ezért tudatosan vagy tudat alatt? És sajnos nem így működik ez, hogy az ember egy napra megtapasztalhatja, bár valami van benne. Először hinni kell, először keresni kell Isten országát, és aztán egy idő múlva az ember kap előzetest, ahogy régen beültünk a moziba, volt a híradó, és akkor a bizonyos filmekből egy rövid kis előzetest bemutattak, hogy tudjuk, hogy mi fog következni. Gyerekek, én is kaptam, 10 évvel ezelőtt kaptam előzetest, és egy fél napig tartó csodálatos élményem volt, amikor megtapasztaltam, hogy az Isten és én egy vagyunk. Ez egy felejthetetlen élmény volt. Lebomlottak a határaim, valami végtelenségérzetem volt, és nem volt se Isten, se én, hanem azt éreztem, hogy egyek vagyunk. És az ember fél az önazonosságának az elvesztésétől, pedig ez egy csodálatos dolog. Gyerekek, nem kell félni tőle, és mivel még nem kaptatok előzetest, vagy aki már kapta, az pedig már tudja, hogy miről van szó, így az marad, hogy beszélek róla. És attól még lehet egymást szeretni, én is tudok még szeretni, még szerelmes is tudnék lenni, és a szerelmemet is tudnám szeretni, csak a sorrendnek. Annak fontos, hogy mi a helye, és ne rakjuk a szerelmünket, se a gyerekünket, se a szüleinket az Isten helyére. Gyerekek, szép vasárnapot, gyönyörűen süt a nap, legyetek jókedvűek, és szeressétek egymást, de ne az Isten helyére tegyétek. Sziasztok! Hello!